Sziasztok! Ahojte, Nagy szeretettel köszöntelek benneteket, engem Benjinek hívnak, volám sa Benji, všetkých vás pozdravujem. és remélem a tabletem is használható lesz. Dúfam, že aj tablet bude použiteľný. Úgy érzem, hogy nehéz dolgom van. Mám ťažkú úlohu, teda takto cítim. Általában az első este, az első nap a legdöcögősebb kezdés. To je také dosť drncavé, ten prvý večer, kým sa to rozbehne. Még nem nagyon érkeztünk meg, és már este van, úgyhogy többnyire fáradtan. Vagyunk itt többen. Ešte sme neprišli a už je večer a sme už unavení. De remélhetőleg lesz üzenet az Istentől. Dúfajme, že dostaneme to posolstvo od Boha. Amit itt láttok, arra kérlek benneteket, mindjárt egy pár szót még mondok magamról, meg folytatom. Nejakých pár slov o mne. Akinél van okostelefon internet eléréssel, légy szíves, nyissa meg azt az oldalt, hogy menti.com. Talán ismerik. Čiže je tam hore, hej, menti.com. V podstate, ak máte telefóny, smart telefóny, tak si to môžete tam otvoriť. Ez nem csak arra lesz jó, hogy ott is kövessétek a prezentációt, hanem néha egy-egy visszajelzést kérek majd tőletek. Môžete tam sledovať tú prezentáciu, ale môžete tam dať aj nejaký odkaz, nejakú reakciu na to, čo poviem. És felül van 8 számjegy, azt kellene beírni. 6969 0998. Tie čísla, ktoré sú tam hore, tie si potrebujete zapísať. Elvileg 50 ember biztosan be tud lépni, a leggyorsabbak. Takže asi 50 najrýchlejších sa tam bude vedieť dostať. Pome. Én az életem nagy részét Debrecenben éltem, töltöttem, debreceni ifis voltam. Značnú časť života som prežil v meste Debrecen. Ketten vannak még itt rajtam kívül. Hej, oni dvaja sú tí, ktorí sú odtiaľ. De néhány hónappal ezelőtt Nagyvarsányba költöztünk. Pred pár mesiacmi som sa presťahoval do Nagyvarsáňu. Ez egy pici 1000 pár száz fős település Szabolcs megyében. Toto je v okrese Szabolcs. Je to v podstate len ako keby taká väčšia dedinka. Feleségemmel költöztünk oda azért, mert a lelkészgyakornoki évemet kezdtem. Ott reménység szerint a lelkipásztorként fogok szolgálni. Začal som tam svoju kazateľskú prax s mojou manželkou a dúfam, že tam budem aj pokračovať ako kazateľ. Rólam talán ennyit, remélhetőleg sikerült sokótoknak belépni. Dúfam, že ste vstúpili teda. Ma este egy olyan témáról szeretnék beszélni, remélhetőleg nem túl hosszan, amiről én prédikációt még soha nem hallottam. Aha, dobre, dneska krátko, dúfam, že krátko o niečom, na čo som v živote nepočul kázanie. Ezzel a témával néhány évvel ezelőtt kezdtem foglalkozni, hozta elém Isten azt, hogy az evangélium hirdetés és az imádkozás nagyon szoros kapcsolatban van egymással. Tá téma, že teda spojenie modlitby aj s kázaním Božieho slova alebo evanielia, pred pár rokmi som sa s týmto začal zaoberať. És kezdésnek hadd mondjak pár szót, hogy mi is nekem a közem, vagy hogy kezdődött el az érdeklődésem ez iránt. Ako sa začal ten záujem o túto tému v mojom živote? 5-6 évvel ezelőtt egyetemista koromban pred 6 rokmi, zhruba keď som bol vysokoškolák, azt kezdtem észrevenni magamon, hogy nem nagyon izgat a misszió. Začal som vnímať na sebe, že nie veľmi ma ako zaujíma, alebo nie veľmi mi tlčie pre misiu. Ekkor már 7 éve megtérbe merítkezett gyülekezeti tag voltam, ifi vezető, már tudtam, hogy az Isten lelkipásztornak hív. 7 rokov som už bol veriaci, pokrstený a vedel som, že Boh ma volá do služby kázania. Mégsem jelentett számomra sokat ez a téma, és nem volt a szívemen. Napriek tomu táto téma pre mňa vôbec teraz znamenala málo, nebolo to tam niekde na mojom srdci. 2 eset különösen is előttem van. 2 veci mám pred očami. Egy alkalommal éppen este ifire készültünk, és az egyetemen valaki kérdezte, hogy mivel telik majd az estém. Akurát som sa chystal na mládež, keď sa ma niekto spýtal ako keby na internáte alebo ceste zo školy, že ako budem tráviť tento večer. Alapvetően nem titkoltam, hogy keresztény vagyok, többször többeknek tettem már erről bizonyságot. Netajil som sa s tým, že som kresťan a proste som to vždycky akože sa snažil aj hovoriť.
de ekkor mégis ennek a személynek, aki ezt még nem tudta rólam, nem akartam belemenni ebbe a témába, ezért csak annyit mondtam, hogy hát a barátaimmal találkozom. A vtedy ja som nechcel vôbec stieľať, že kam idem, len som povedal, že idem za kamarátmi. Lett volna lehetőség az Istenről beszélni, elhívni a közösségbe őt. Bolo by tá možnosť ho zavolať a hovoriť s ním o Bohu, ale egy másik alkalommal egy hosszú egyetemi nap után arra vártam, hogy hazamenjek vacsorával, befeküdjek a tévé elé, megnézzek egy filmet pihenésként. Hej, po dlhom vysokoškolskom dni som mal túžbu si len sadnúť pred telku, niečo dobré zjesť a len tak byť. Láttam, hogy éppen jön a busz, és ha futok, akkor elérem. Išiel akurát autobus a ja som vedel, že keď pobežím, tak ho stihnem. És az egyik csoporttársammal éppen akkor jött szóba valahogyan az Istennel kérdése. A s niekým v ročníku akurát vtedy začal nejaký rozhovor o Božích veciach. És elkezdtem kattogni, most én fussak a busz után, és szalasszam el a lehetőséget, vagy szálljak rá 10-15 percet, és tegyek bizonyságot a hitemről. Tak, teraz mám utekať, aby som stihol autobus, alebo stráviť s ním 10-15 minút a vydať mu svedectvo. Nem volt sok időm, ezért annyit mondtam, hogy bocsi, sietnem kell, majd beszéljünk róla a legközelebb. Nemal som veľa času, tak som mu povedal sorry, niekedy inokedy sa o tom porozprávame. És tudom, erre nem lehetek büszke, nem is vagyok az, de a legfájóbb ebben az egész témában mégis az, hogy ez akkor ott nekem nem fájt. Že áno, nie je na to ospravedlnenie, ale vtedy ma to nejako nebolelo vôbec. Nem bántotta a szívemet, hogy közömbös vagyok. Proste nerobilo to nič s mojím srdcom, že som proste taký všetečný. És Isten többször elém hozta ezt a témát, és arra buzdított, hogy ez így nem annyira jó, úgyhogy kezdjek el foglalkozni ezzel a témával. Boh mi viacejkrát toto dával na srdce, že takýto postup nie je správny a za to som sa začal zaoberať akoby touto témou. És arra tudtam nyitott lenni, azt mondtam Istennek, rendben uram, én minden nap egy fél órát rászánok arra, hogy imádkozok, hogy engem formálj ezen a területen. Dobre, Pane, dám za deň hodinku, pol hodinku pre túto tému, aby som sa za toto modlil, aby si mi k tomuto vedel niečo povedať. És olvasok ezzel kapcsolatos inspiráló történeteket, hogyan mondjam el a bizonyságomat. Az evangelizáció, misszió témájában könyveket, kurzusokat, előadásokat, prédikációkat, amik hatással lehetnek rám. Budem čítať knihy, ktoré sa týmto zaoberajú o misii, ako vydávať svedectvo, proste, aby som skúmal tieto veci. És ha jól látod, akkor valamit változtass benne. A keď Bože niečo dobré v tom vidíš, tak prosím, meň ma k tomuto. Ahogy ezt eldöntöttem, következő héten Covid lezárás, senki nem mehetett sehova. A keď som sa takto rozhodol po týždni Covid, všetko sa zatvorilo. Én ezt nyilván nem tudtam még, hogy ez közeledik, de to som nevedel, že sa toto blíži. Boh mi dal čas. Hogy dolgozzon bennem. Boh mi dal čas, aby na mne mohol pracovať. És szépen lassan azt tapasztaltam, hogy változás indul bennem. Pekne pomaly som začal vnímať, že vo mne sa začala nejaká zmena. Volt két barátom az ifiből, akivel szóba jött, hogy ők is hasonlóan érzik magukat, mint én. Mal som dvoch priateľov z mládeže, ktorí niečo podobné začali zažívať ako ja. Tudják, hogy fontos a misszió, de nem érzik elégnek azt, amit ők ebben tesznek. Vedia, že tá misia je dôležitá, ale proste ako keby nerobili dosť, preto nevnímajú dosť, že teda majú robiť pre túto tému niečo. Ifis alkalmaink ezekben az időkben nem voltak, de egy néhány alkalommal így hármasban találkoztunk és imádkoztunk. Nemohli sme sa stretávať, ale predsa len takto v trojici sme sa predsa len stretávali a modlili sa za to. Hogy az eredménye mi lett, arra nem soká visszatérek. Čo bol výsledok, k tomu sa za chvíľku dostanem. De arra rájöttem, hogy amivel elkezdek foglalkozni, abban változni fogok. Ale to, na čo som prišiel, je, že čím sa začnem zaoberať v tej téme, tak sa to začína vo mne meniť. Következő ábrával körülbelül egy éve találkoztam. Zhruba pred rokom som sa stretol s týmto, čo budete vidieť, alebo s týmto. Ami azt mondja, hogy ha szeretnél lehetőségeket kapni és kihasználni a bizonyságtételben,
ak by si chcel teda dostávať možnosti a využiť ich preto, aby si mohol zvestovať alebo svedčiť, akkor szükséges, hogy felkészülj, hogy tudd, hogy mit mondj, hogyan válaszolj nehéz kérdésekre, hogy mondd el a bizonyságod és az evangéliumot. Tak sa musíš na to pripraviť sa na tie ťažké otázky, ako dať odpovede na tieto nie jednoduché otázky. És szükséges, hogy imádkozz aktívan. A dôležité, aby si sa aktívne modlil za tieto veci. Nem elég csak imádkozni, nem elég csak felkészülni, mindkettőre szükség van, hogy lehetőségeket kapjunk, és ezt kihasználni tudjuk. Není to len o modlitbe, alebo len o príprave, obidve spolu, aby si mohol využiť tie príležitosti, ktoré dostaneš. Rátérünk az igei alapokra, és most kérnék tőletek egy visszajelzést. Biblické základy, a teraz by som potreboval od vás nejakú spätnú väzbu. A kérdés az, hogy a következő 9 állítás közül mi az, ami a Bibliában szerepel. Dobre, čo je v Biblii z týchto 9 tvrdení? Mire bátorít minket az ige, hogy miért imádkozzunk a Čomu misszióval nás kapcsolatban? posmeluje písmo, aby sme sa modlili, čo sa týka misie? Gyorsan egy pár visszajelzést várunk, és kérlek, hogy Skúste reagáljatok. tam dať alebo označiť, že čo vnímate, že je v písme. Imádság több misszió munkásért. Za viacej pracovníkov v misii, Imádság az evangéliumot hirdetők szolgálatának eredményességért. za výsledok, alebo naozaj za tí, ktorí zvestujú evanjelium, teda ten výsledok, ktorý oni prinesú. Imádság bátorságért. Za odvahu, Imádság alkalmakért, nyitott lehetőségekért. za amikor bizonyságot príležitosti, za tehetünk. možnosti svedčiť, Istentől való szavakért, hogy tudjuk, mit kell mondanunk. za Božie slova, čo máme povedať, Természet fölötti csodákért, amire az emberek megtérhetnek. nadprirodzené veci, cez ktoré sa môžu ľudia keby obrátiť, Olyan politikai környezetért, ami segíti az evangélium hirdetést. takú politickú situáciu alebo možnosti, ktoré umožňujú aj takúto službu. Imádság nem csak egyedül, hanem közösen, Spoločnú modlitbu, nie len sám, és konkrét személyek megtéréséért. a konkrétne osoby, hej, a pre ich, a teda ich znovuzrodenie alebo obrátenie. Elég sok válasz érkezett mindegyikre. A helyes mindegyik. Aha, je tu dosť veľa odpovedí pre rôzne, ale všetky sú správne. Mind a 9 megtalálható a Bibliában. Všetkých 9 nájdete v písme. És a következő percekben szeretnék több igét is elétek hozni, hogy ezt igazoljam. Dobre, a viacej biblických textov by som chcel pred vás priniesť, aby som to dokázal alebo dosvedčil. Egy bibliai áttekintés akar ez lenni, hogy felnyistogassam a szemeteket, vagy a Szentlélek rajtam keresztül. Takže taký krátky biblický prehľad, aby sme mohli naozaj byť, aby nám mohol Duch Boží otvoriť oči. Efézus 6. Efežanom 6. Minden imádságotokban és könyörgésetekben Každej imádkozzatok. svojej modlitbe a prosbe sa modlite Mindenkor a lélek által, és legyetek éberek, cez ducha, aby ste boli ostražití alebo aby ste boli bdeli. teljes álhatatossággal könyörögve valamennyi szentekért. O to musíte nájsť. Hanelik, milyen vers? Szentért. Dá vers. De nézd csak, ott is ki van így. OK, kösz. Jó. Takže máte to tam, tie odkazy. Lehet, hogy én sem nepozor- olvasom fel akkor az Bocsánat. összeset, mert így sok idő elmegy, hogy két nyelven. A lényeg, hogy ebben látjuk azt, V tomto vidíme, hogy imádkoznunk kell azért, hogy tudjuk, mit mondjunk. že sa musíme modliť za to, čo máme povedať, Adassék nekem az ige, ha szóra nyitom a számat. aby som dostal tie slova, čo mám povedať, Ez Pál apostol mondja Toto a gyülekezetnek, hogy Pavel imádkozzanak hovorí. ő érte. za ktorého sa zbory modlia. És látjuk benne, hogy imádkoznunk kell bátorságért is. Musíme sa modliť za smelosť. Ha Pál apostolnak, az egyik legnagyobb apostolnak erre szüksége volt, Ak Pavel potreboval smelosť, jeden z najväčších apoštolov, akkor nekünk mennyivel inkább. o čo viac my. Pál apostol misszió munkája eredménytelenebb lett volna. Jeho práca by bola o to slabšia, hej, keby nemal tieto modlitby. Ha nem imádkoznak érte sokan. No, keby sa za neho nemodlili mnohí. Ezért ez számunkra is bátorítás, figyelmeztetés, hogy imádkozzunk. Toto je pre nás naozaj posmelenie a pozbudenie, aby sme sa modlili. Következő ige, szintén nem olvasom fel, csak azt a Kološanom 3 dolgot 4, 3, említem, 6, 3 veci len. ami benne van.
Imádkozzatok, egyúttal értünk, hogy az Isten nyissa meg előttünk az ige ajtaját. Aby Boh otvoril dvere evanjelia pre nás. Azaz imádkoznunk kell nyitott lehetőségekért, nyitott kapukért. Aby sme mali otvorené príležitosti, otvorené dvere, otvorené brány. Amikor megoszthatjuk a hitünket. Kedy môžeme naozaj svedčiť o svojej viere. Hogy azt úgy hirdethessem, amint szólnom kell róla, mondja Pál. Že aby som to naozaj tak vedel podať, čo treba vedieť a čo je nutné podať. Azaz helyzethez illő legyen. Že naozaj, aby to bolo k tej príležitosti, k tej situácii, konkrétne. Nem minden szituációban ugyanúgy kell elmondanom a hitemet. Nie v rôznych situáciách to isté, ale konkrétne k tej danej situácii. És a lélek vezessen engem abban a konkrét helyzetben, hogy mit kell mondjak. Aby ma duch viedol, aby som vedel v tej konkrétnej veci niečo konkrétne povedať. És ha bizonyságot teszek, azt tegyem bölcsen, használjam ki a lehetőségeket, és kedves legyek. V múdrosti vedel využiť tie príležitosti a bol milý, alebo bol prívetivý. Következő igében azt látjuk, szintén Pál apostol mondja, hogy imádkozzatok, hogy terjedjen az Úr ige. Aby sa šírilo Božie slovo, alebo šírilo evanjelium. To je ďalšie to slovo. Azaz legyen eredményes az a misszió, amit végzünk. Legyen hatása, gyümölcse. Aby to prinieslo to ovocie, tá misia. A második vers nem került fel. Druhý verš sa tam nedostal. Idefele úton olvasva jöttem rá, hogy van egy 10. pont is, amiért imádkozhatunk a je misszió ešte kapcsán. 10. bod, za čo by sme sa mali modliť, ale to sa už nedostalo do prezentácie. Hogy megszabaduljunk az elvetemült és gonosz emberektől. Aby sme boli oslobodení od divokých, gonosz. A zlých ľudí. Magyarán, hogy a misszió útjában lévő akadályok eltűnjenek. Že aby tie prekážky boli eliminované, ktoré stoja v ceste. Bármi is legyen az. Nech je to čokoľvek. Következő Ďalšie. helyen az első gyülekezet közös imádságát látjuk. Skutky apoštolov, to tá modlitba. Miután Pétert és Jánost a nagy tanács megfenyegette, keď teda Petra a Jána napomínala, tá rada, pred ktorou oni boli, hogy nem merészeljék tovább hirdetni az evangéliumot. Aby sa neodvážili ďalej zvestovať evanjelium. Ezt elmondták a gyülekezetnek, és elkezdtek imádkozni. Oni prišli do svojho zboru a modlili sa. Egy szívvel és egy lélekkel Istenhez kiáltottak. V jednom duchu a v jednom srdci. Azaz, ez egy közös, egységes imádság volt. To bola taká spoločná modlitba v jednote. Kérték az Istent, hogy teljes bátorsággal tudják hirdetni az Aby igét. v plnej odvahe mohli zvestovať evanjelium. A fenyegetések és üldözés ellenére is. Napriek prenasledovaniu a napriek výhrážkám, aby to robili. És imádkoztak azért, hogy az Isten tegyen jeleket, csodákat, gyógyításokat. Aby Boh robil znamenia, divy, zázraky, uzdravenia. Hogyha az emberek megtapasztalják Jézus hatalmát, keď ľudia zakúsia tú Kristovú moc, ennek eredményeképpen megtérjenek. Aby sa práve znovu zrodili. Róma 10.1-ben Pál azt mondja, Rímanom 10.1 Pavel hovorí, hogy könyörgük értük, a zsidókért, az izraelita emberekért, že prosím za nich, za Židov, hogy üdvözüljenek, hitre jussanak. Aby prišli k viere, aby boli znovu zrodení, aby boli oslávení. Népcsoportért és konkrét személyekért, az ő saját rokonaiért is imádkozott. Za svoju rodinu, za tých svojich, teda za Židov sa modlí. Következő versben szintén azt látjuk, hogy konkrét személyek megtéréséért imádkozik. A tu v ďalšom hovorí, že sa modlí znova konkrétne za určitých ľudí. Hogy megtérjen Agrippa király, Festus helytartó és mindenki, aki hallott a aby král Agrippa, Festus, aby naozaj konkrétne sa modlí za ľudí, ktorí túžia, aby sa obrátili, alebo znovu zrodili. Következő ige. Tartsatok könyörgéseteket, imádságokat. Minden emberért, a királyokért és a minden feljebb valóért. Robte prosby a modlitby za všetkých ľudí, kráľov a v moci postavených. Két céllal. Dva ciele. Hogy nyugodt és csendes életet élhessünk, és terjedjen az ige. Aby ste žili kľudný a pokojný život, aby evangélium sa mohlo zvestovať. Tehát olyan politikai környezet legyen, ami leginkább elősegíti, hogy az evangélium terjedjen. Aby bola naozaj taká politická situácia, že bude umožnené, aby to evangélium sa šírilo. Mert a mi Istenünk azt akarja, hogy minden ember üdvözüljön. Lebo náš Boh chce, aby každý bol zachránený.
azaz az emberiség üdvösségéért is imádkoznunk kell. Modliť sa za spásu ľudí. Konkrét személyek mellett. Popri konkrétnych ľuďoch za spásu keby všetkých ľudí. Jézus azt mondja, hogy még az ellenségeitekért is imádkozzatok. Modlite sa za svojich nepriateľov, hovorí Ježiš. Azt nem mondja el, hogy konkrétan mivel kapcsolatban imádkozzunk értük. Hej, není tam nič také, že konkrétne prečo sa máte za nich modliť, ale modlite sa za nich. De hát ha csak földi dolgokat kérünk, azt egy néhány évig, évtizedig élvezik. Že teda ak sa bavíme o pozemských veciach, tak oni si to budú užívať možno pár rokov. A legjobb, ami egy emberrel történhet, az az, hogy az Istent megismeri. Ale keď to najlepšie, čo sa môže s človekom stať, je to, keď spozná Boha. Hát még az ellenségeinkkel kapcsolatban is azért kell imádkoznunk, hogy ők megismerik az Istent. Takže aj naši nepriatelia, modlíme sa za nich, aby spoznali Boha. Jézus a kereszten úgy könyörgött, hogy bocsáss meg, Uram, nekik, mert nem tudják, mit cselekszenek. Odpustím, lebo nevedia, čo robia. To bola Ježišova modlitba. És a legerősebbet hagytam a legvégére. A to najsilnejšie som nechal na koniec, alebo na záver. Ezt felolvasom, ezt a pár verset. Prečíta teda tieto. Amikor látta a sokaságot, megszánta őket, mert elgyötörtek és elveszettek voltak, mint a juhok pásztor nélkül. Keď videl to množstvo ľudí, bolo mu ľúto. Hej, ak si to vyhľadáte, tak to môžete prečítať. Ďakujem. Ekkor így szólt a tanítványaihoz, az aratnivaló sok, de a munkás kevés. Hej, a v podstate žatvy je veľa, len pracovníkov málo. Kérjétek tehát az aratás urát, hogy küldjön munkásokat az aratásba. Proste pána žatvy, aby poslal robotníkov na žatvu. Tehát konkrét munkásokért, szolgálókért, evangélistákért kellett imádkozniuk. Hej, aby sa modlili konkrétne za tých, ktorí budú zvestovať, za ľudí, ktorí budú niesť evanjelium. Konkrétne modlitby za týchto ľudí. Mi motiválta Jézust, hogy ezt mondta a tanítványainak? Čo motivovalo Krista, že toto povedal svojim učeníkom? Benne van a versben. Je to tam napísané. Jézus megszánta őket. Ježiš, bolo mu ich ľúto. Együtt érzett az elveszettekkel, segíteni akart, szerette őket. Spolu cítil s nimi, mal ich rád, ľúbil ich, hej, proste chcel im pomôcť. A tanítványokról ezt nem olvassuk. A o učeníkoch toto nečítame. Jézus szánta őket, a tanítványok pedig közömbösek voltak. Ježišových bolo ľúto, ale učeníkom vôbec nie. És Jézus azt mondja, hogy na akkor fiúk, kezdjetek el imádkozni. No a Ježiš hovorí, chlapci, tak sa začnite za nich modliť. Tudja valaki, hogy a 10. fejezetben mi következik? Viete, čo nasleduje v 10. kapitole? Jézus kiküldi a tanítványokat. Menjetek és hirdessétek. Ježiš posiela svojich učeníkov, chodte a kážte evanjelium. Azt a 12-t, akinek éppen azelőtt, vagy nem sokkal előtte mondta, hogy kezdjetek el imádkozni. No tým 12, ktorým pred malým časom hovorí, aby sa začali modliť. Ebben fontos üzenet van. V tomto je dôležité posolstvo. Az imádság felkészít a szolgálatra. Modlitba ťa pripraví na službu. Néha azért nem vagyunk készen, azért nincs kész a szívünk, azért nem vagyunk alkalmasak, mert nem kezdtünk el még imádkozni sem. Preto častokrát naše srdce nie je pripravené, nie sme akoby hodní alebo pripravení do tej služby, lebo sme sa akoby nezačali za toto modliť. Ahogy említettem, Jézus szánta az elveszetteket, a tanítványok viszont nem. Ježišovi bolo ľúto tí, ktorí sú stratení, ale učeníci k tomu úplne inak pristúpili. Amíg nem fáj a szívünk az elveszettekért, Kým nás neboli srdce pre stratených, addig nem sokat fogunk tenni a megmentésért. zatiaľ neurobíme veľa pre ich záchranu. Jézus ezt jól tudta, Ježiš toto vedel. és ezért mondta a tanítványainak, hogy akkor kezdjetek el imádkozni. Preto im hovorí, začnite sa za nich modliť. És az imádság majd megváltoztatja a ti A szívet. modlitba zmení vaše srdce. Mert Isten úgy tervezte, hogy az imádság csatornáján keresztül Lebo Ježiš to tak pripravil, že cez ten kanál modlitby adja meg nekünk a szükséges erőt, bölcsességet, szeretetet, nám dá naozaj tú múdrosť, lásku, amire szükségünk van az evangélium hirdetésben. ktorú potrebujeme preto, aby sme zvestovali evanjelium. Így teszi készé a szívünket, Takto pripravuje naše srdce. így helyezi ránk a felelősségérzetet, Takto dá na nás tú váhu alebo to bremeno tej služby. és így formálja ki bennünk azt, hogy mi is szánjuk. A takto formuje v nás to, aby aj nám bolo ľúto. Az egyik legszeretetteljesebb dolog az, ha valakiért imádkozol. Proste tá najväčšia, alebo tá najláskyplnejšia vec je, keď sa modlíme za nich. Akiért imádkozol, azt jobban fogod szeretni.
Za koho sa modlíš, toho budeš mať viacej rád. Ha nem szereted, kezdj el imádkozni, és idővel szeretni fogod. Ako nemáš rád, začni sa modliť a počasie ho budeš mať rád. Ezért, ha változást akarsz, Ak chceš kezdj zmenu, el imádkozni. začni sa modliť. Ha úgy érzed, hogy közömbösség van benned, nem tudod, hogyan csináld, félelem van benned, bármilyen ellenállás, ak sa bojíš, ak nevieš, ako to robiť, alebo proste je tam množstvo vecí, ktoré sú akoby proti tomu, ami visszatart a missziótól és az evangélium čo hirdetéstől, ťa zdržuje pred tým, aby si naozaj robil misiu, dával svedectvo, akkor kezdj el imádkozni. začni sa za to modliť. És mivel ifi vezetőkként vagytok itt, Ste tu ako vedúci mládeži, lehet, hogy nem ti küzdtök ilyenekkel, de az ifisaitek igen. možno nezápasíte vy s takýmito vecami, ale možno vaši mladí vo vašich mládežiach. Ha azt szeretnétek, hogy az ő szívükén is ott legyen az evangélium hirdetés ügye, Ak chcete, aby aj na ich srdci naozaj bola táto vášeň pre túto službu evangelizácie, akkor mindenek előtt arra kell őket megtanítanunk, musíte ich naučiť, hogy imádkozzanak. aby sa modlili. És akkor változni fognak. A budú sa meniť veci. Isten úgy találta ki az imádságot, hogy ez mindenek előtt engem változtat meg. Ježiš tak stvoril, alebo tak vymyslel tú modlitbu, že to mení mňa És azután a körülményeket is. a potom aj okolnosti. De ha a szíved nem ég az evangéliumért, kezdj el imádkozni, Ak ti és srdce változni nehorí pre fogsz. evanjelium, začni sa modliť a začne sa meniť. Ha pedig mindened a misszió, akkor folytasd az imádságot, és a körülmények is változni fognak. A ak je pre teba evangelizácia, misia, všetko, tak pokračuj v tých modlitbách. Látjuk, hogy legalább ezért a 9 dologért konkrétan imádkozhatunk, és Za týchto imádkoznunk kell. 9 vecí sa môžeme a máme konkrétne modliť. Nem sorolom fel újra, de az ige azt mondja, hogy sokszor azért nem kapunk valamit, mert nem kérünk. Nechcem to teraz znova čítať, ale písmo hovorí, že častokrát za to nedostávame, lebo za to neprosíme. Meg vagyok róla győződve, Som presvedčený, hogy nagyon sokszor azért nem tapasztalunk több megtérést, több som érdeklődőt, presvedčený o tom, že za to častokrát nezažívame ako keby znovu zrodenie alebo obrátenie ľudí, mert nem veszük elég komolyan az imádságszolgálatot. že nebereme naozaj tú službu modlitby vážne. Az Isten adni akarja, ő adná, Boh nám chce dať, on by dal, de ha nem kérjük, nem tudjuk átvenni. ale keď to nepýtame, tak si to nevieme ako keby prevziať. Zörget az ajtón, de nem nyitjuk ki. Klope na tie dvere a my neotvárame. Felajánlja az igébe. Látjátok, én ezt adni akarom nektek. Dáva nám to v písme, prosím vás, ja vám toto chcem dať. Csak kezdjetek el kérni. Pýtajte si to, modlite sa za to. Kérjetek, és adatik nektek. Keressetek, és találtok. Proste Zörgessetek, a és bude vám dané. Hej, klopte a otvorí sa vám. lehet, hogy ez egy kicsit száraz volt. Miért beszélek erről? Možno, že toto bolo také suché, ale prečo o tom hovorím? Mert minden gyakorlatunkat az ige alapjára kell építeni. Lebo každú našu skúsenosť, každú našu prax musíme postaviť na slove, na Božom slove, na písme. Jézus a hegyi beszédben végén azt mondta, hogy kősziklára építsetek, ne homokra. Ježiš hovorí na konci tej reči na vrchu, že aby sme stavali na skale, nie na piesku. És akkor lesz erős és nagy házatok. A vtedy bude tá stavba pevná. Jézus tanítása a kőszikla, amire építenünk kell. Ježišové učenie je tá skala, na ktorej to musíme postaviť. Helyes teológia az, amihez a gyakorlatunkat és a szolgálatunkat igazítanunk Tá kell. naozaj dobrá teológia je to, ktorému dáme alebo priložíme tú našu skúsenosť. És ezekből az igékből megérthettük azt, hogy a Biblia egyik fő tanítása A a misszió kapcsán, týchto, čo sme tu čítali, tá najdôležitejšia keby vec, čo sa týka misie, hogy az evangéliumot imádkozva hirdessük. že evanjelium musíme zvestovať modlitbou. Ha nem vagy megelégedve azzal az eredménnyel, amit magad körül látsz, Ak nie si spokojný s tým, čo okolo seba vidíš v týchto veciach, akkor fordíts nagyobb figyelmet az imádságra. tak venuj väčšiu pozornosť modlitbe. Ha a szíveden van a misszió, akkor folytasd imádkozva. Ak je na Az tvojom evangélium srdci hirdetés. misia, tak pokračuj v tejto službe. Ez volt az igei alap, és remélem megerősítette bennetek azt, hogy nincs aktív, áldott evangélium hirdetés odaszánt imádság nélkül. Toto boli tie biblické základy a dúfam, že ste pochopili to, že
jednoducho bez nejakých tých dôležitých biblických základov aj z modlitby proste to nepôjde. Következő percekben hadd osszak meg veletek néhány debreceni tapasztalatot. Niekoľko skúseností z mesta, kde som žil. Ami egyrészt bizonyságtétel, másrészt pedig egy esettanulmány, ami talán néhány ötletet, gondolatot ad nektek. Je to svedectvo a je to aj určitá skúsenosť. Szintén a Covid időszaka előtt Pred Covidom hozta Isten elénk azt, hogy ez a misszió éve lesz. Priniesol Boh akoby pred nás to, že toto bude rok misie. Aztán Covid lett, nem lett a misszió éve. Potom prišiel Covid a nebol to rok misie. Covidnak vége lett, újra elkezdtük keresni az Isten előtt az ifi vezetőkkel, hogy miről szóljon a következő év, mi a fő hangsúly. Covid skončil a my sme znova začali s vedúcimi mládeže rozmýšľať, čo bude v tomto roku, čo bude téma na tento rok. És az Isten visszavitt a legutolsó pontra, folytassátok, ahol abba hagytátok. A Boh nás priviedol k tomu bodu, pokračujte tam, kde ste skončili. A misszió éve. Rok misie. Emberileg ez nem volt túl logikus. Toto nemalo veľmi z ľudského hľadiska nejakú logiku. Covid után kevesebb ifis volt. Po covide menej mladých. Észszerűbbnek tűnt volna a közösségépítés, mindenkit visszahívni az ifikre. Rozumnejšie by bolo naozaj zozbierať tých ľudí a znova ich priviesť do spoločenstva. Nem voltunk benne biztosak, hogy az ifink elég erős ahhoz, hogy kifele nyisson. Neboli sme presvedčení o tom, že tá mládež je natoľko silná, aby sme naozaj otvorili takúto službu. De az Isten mondta, ezért léptünk. Ale Boh povedal a my sme vykročili. Elkezdtünk tanításokat ebben a témában. Začali sme vyučovania k týmto témam. Minden hónapban egy úgynevezett welcome ifit tartottunk, amikor Každý hívogattunk embereket mali proste mládež, kde sme megosztottuk az volali ľudí, evangéliumot, kde sme zdieľali közösen evanjelium, kajáltunk, mali sme spoločné jedlo. és egy közösségibb, befogadhatóbb alkalom volt minden új A embernek. boli to príležitosti, ktoré boli naozaj otvorené pre mnohých ľudí. De volt bennünk egy hiányérzet, hogy valami még hiányzik. Ale mali sme pocit, že nám niečo chýba. És akkor az Isten eszembe juttatta azt, hogy nem olyan rég hárman imádkoztunk egymásért és az evangélium terjedésért. Tak mi Boh znova dal tú myšlienku, že predčasom ste boli traja, ktorí ste sa modlili za túto službu zvestovania evanjelia. És miért ne kezdhetnénk el ezt akár ifis szinten is? Že prečo by ste toto nemohli začať aj na úrovni mládeže? Ezt hívtuk mi avantgárdnak. Csak egy avantgárd, egy teljesen Toto sme mindegy. takto nazvali, hej? Vanguard, mint élcsapat, mint három fiatal, Evang, mint az evangélium fókusza. Čiže ako je traja mladí, proste traja, ktorí sú vpredu za evanjelium. Ez nem a mi ötletünk, egy ősrégi kis füzet inspirálta. K tomuto nám dala inšpiráciu jeden taký malý starý zošit, alebo Fiatalok knižka. Krisztusért alapítvány adta ki 1990-es évek elején. Mladí pre Krista, hej? Oni to vydávali v 90. rokoch. Fiatalok mozgósítása az imádkozásra. Aby Ilyen kreatív naozaj címe volt. mobilizovali mladých ľudí pre túto službu. És arról szólt, amit mi kezdtünk el, hogy hárman rendszeresen imádkozunk megtérések. A o tom to bolo, že traja pravidelne modlitby za to, aby sa ľudia obrátili, znovu zrodili. Lehetősége volt minden ifisnek csatlakozni, de nem volt kötelező. Mohol sa každý pridať, ale nebolo to povinné. Nem mi osztottuk be őket, ők jelentkezhettek 3-4 fős csapatokban. Nezaraďovali sme ich do tých trojíc, každý sa mohol naozaj tak, ako sa rozhodol, trojice, štvorice. Annyi elköteleződést kértünk tőlük, Taký záväzok sme ale pýtali od nich, hogy a következő 4 hónapban že tie 4 mesiace minden nap egyénileg otthon 5 percet szánjanak erre a témára. každý deň, osobitne keď budú doma, 5 minút, aby venovali tejto téme na modlitbe. És legalább 2 hetente együtt is találkozzanak egy A órára. dvojtýždenne raz, že by sa oni stretli a venovali čas na modlitbu v trojici alebo štvorici. 42 fiatal csatlakozott ehhez. 42 mladých z ich mládež sa k tomuto pridalo. 13 kis csapatban. V 13 malých skupinách. Itt látjátok, hogy mi az, ami leginkább motiválta őket a jelentkezésben. Toto je to, čo ich motivovalo. Najsilnejšie to bolo akože ma bolí naozaj to, že sú stratení, a to druhé najsilnejšie
veľmi málo robím pre misiu. Čiže toto boli akoby tie dve silné veci, ktoré ich motivovali. Tá bolesť a to, že robím málo. És itt látjuk az ő szubjektív visszajelzéseik alapján az eredményeket. A toto sú výsledky podľa ich subjektívneho hodnotenia. Hej? 4 hónap után kivétel nélkül mindenki minden területen előrelépésről számolt be. V každej tej skupine, hej, čo ich motivovala, naozaj videli pokrok v tom, že sa to posúva tým správnym smerom. Že prežívajú väčšiu bolesť za stratených, že sa cítim zodpovednejší za túto službu. Minden welcome fin volt új fiatal. Na každej mládeži sme mali niekoho nového. Abban az évben volt, aki gyülekezeten kívülről is megtért. Boli takí, ktorí sa znovu zrodili, že teda neboli z nášho spoločenstva, boli úplne zo sveta. Az egyik kis csoportban az egyik lánynak, aki nem hívő családból származik, Dievča, ktoré nepochádza z veriacej rodiny, a nagymamája már végstádiumú beteg volt, de még nem hitt Jézusban. jej starka už bola keby na sklonku života, ale neverila v Ježiša. Imádkoztak érte, és a halálos ágyán megtért. Modlili sa za ňu, ona naozaj na smrteľnej posteli uverila. Egy másik csoportban V druhej skupine volt egy egyetemi csoporttársa az egyik srácnak, bol tam jeden spolužiak, jedného vysokoškoláka, aki néhány alkalommal eljött Ifikre, aztán ktorý bol párkrát na tartózkodó týchto maradt. stretnutiach, ale potom sa nejako tak vzdialil. Hétről hétre imádkoztak érte együtt. Týždeň čo týždeň sa modlili za neho spolu. Nyáron volt egy campus fesztivál Debrecenben, Cez leto sme mali jeden festival v Debrecene. ahova néhányan kimentek evangelizálni, Teda vyšli do mesta, aby robili evangelizáciu. és ebből a csoportból egy másik fiú ott volt ezen, A z týchto skupín bol druhý chlapec na tomto kampuse, na tomto és a stretnutí. legutolsó nap, legutolsó órájában összefutott ezzel a sráccal. A posledný deň, v poslednej hodine sa tento chlapec stretol tým chlapcom, ktorý v podstate už ako keby čas už nechodil. És az a fiú volt, aki elkezdett kérdezgetni Istenről. A ten, ktorý už dlhodobo nebol, sa začal tohto chlapca pýtať otázky na Ježiša, Akiért azelőtt 4 hónapon keresztül imádkoztak. za ktorého sa 4 mesiace modlili. Látszólag véletlen futottak össze, Možno náhoda, že sa stretli, de az Isten rendezte ezt. ale podľa nich to Boh ako keby zariadil. Volt 2 barátom, akiért én a kezdetektől elkezdtem imádkozni, még a Mám Covid dvoch legelején. Kamarátov, za ktorých som sa ešte pred covidom začal modliť. Egyikőjük Budapesten, másikőjük Németországban él azóta is. Jeden je z Budapešti a jeden žije v Nemecku. Azóta mind a ketten megtértek és bemerítkeztek. A modlili sme sa za nich, obidvaja sa znovu zrodili, pokrstili. Legjobb tudomásom szerint Podľa môjho najlepšieho vedomia minden egyes barátunknak, szerettünknek, családtagunknak, aki rajta volt az imalistánkon, za každého, ktorý bol na tých našich zoznamoch, sikerült bizonyságot tenni ebben a 4 hónapban. naozaj každý, ktorý bol na tých našich zoznamoch, každému jednému sme vedeli vydať svedectvo. Ennek a 42 fiatalnak fejenként legalább 2-3 személynek. Týchto 42 mladých ľudí mali aspoň 2-3 na tých svojich zoznamoch. A bizonyságokat sorolhatnám még. Hej, a mohol by som hovoriť svedectvá ďalej a ďalej. Kézzelfoghatóan tapasztaltuk, Bolo to rukolapné, my sme to skúsili. hogyha jobban odafigyelünk az imádságra, Keď sa lepšie venujeme modlitbe, az Isten láthatóan megmozdul a misszióban. Boh nás viditeľne akoby pohne, alebo pohnú sa veci viditeľne v oblasti misie. Igen, ezeket elmondtam, pörgetem tovább. 4 területért imádkoztunk főleg. Erre bátorítottuk a Za fiatalokat. 4 tieto veci sme sa modlili. Az első a világmisszió, Za svetovú misiu, a második a mi ifinknek és gyülekezetünknek a missziója, teda misia nášho zboru a našich mladých. a harmadik a mi saját bizonyságtevő életünk, Tretie bolo náš svedecký život. és negyedszer 2-3 konkrét személy a te Za életedben. štvrté 2 alebo 3 konkrétni ľudia v mojom živote. Ezért imádkoztak minden nap, és amikor összejöttek, akkor együtt is.
za toto sa modlili každý deň a potom keď sa stretli, tak aj spoločne. Kérdezem most tőled, hogy a 4 terület közül melyik az, amiben leginkább kellene fejlődnöd? Pýtam sa teba z týchto 4 oblastí, čo je to, ktorá oblasť, v ktorej by si potreboval najviac porásť. Csak egy kis önvizsgálatként, hogy ez Isten most a te szívedben is dolgozzon valamit. Takže len na takú skúšku tvojho srdca. Egy dolgot még adtunk az ifiseknek, ami nagy segítség volt számukra. Dali sme ešte našim mladým ešte jednu vec, hej, na ich srdce. Egy imapaklit. Dostali taký balíček modlitebných kartičiek. Amit néhányan még azóta is használnak. A niektorí to ešte dodnes používajú. Ezt gyorsan még megvillantom nektek, azután már nagyon a végén vagyok. Toto vám troška nasvietim. Ezen a 4 területen 5 ima témát konkrétan is az ifisek elé tettünk. Teda v tých 4 veciach, v každej tej veci bolo 5, ako keby takých častí. 5 ima téma az ifi missziójáért. 5 modlitieb za misiu mladých. 5 ima téma a világ misszióért. 5 tém za svetovú misiu. Arató munkásokért, Biblia lefordításért, új gyülekezetekért, za nové zbory, za tých, ktorí prekladajú Biblie, za tých, ktorí sú misionári, ktorí sú ako keby pracovníci v teréne. 5 ima téma a saját bizonyságtételünkért. 5 modlitevných predmetov za môj svedecký život. Legyenek befogadóak az evangéliumra, félelem nélkül tudjam hirdetni. Aby ľudia, ktorí svedčíme, boli otvorení, aby sme to robili bez strachu. És mindenki imádkozott saját életében 3 személyért, každý sa modlil za 3 ľudí, a személyeiért is. Za 3 ľudí a za tých ľudí, ktorých mám ako keby v partii tých 3. Takže sa modlili ako keby za 9. Hej. Ezzel nagyon egyszerűen a szájukba adtuk az imádságokat. Toto sme im naozaj ako keby vložili do úst, hej, že sme im to takto konkrétne dali. Hogy ez hatalmas nagy segítség volt nekik. A mnohí povedali, že to bolo pre nich obrovská pomoc, že dostali takéto konkrétne veci. Mert ha ők maguktól elkezdenek ezért a témáért imádkozni, akkor 1 perc után kimerül a gondolatuk. Lebo kebyže to necháme na nich, tak je to 1 minúta a už potom už nevedia, že kam, ale takto. De így tudják, hogy miért kell imádkozni. Ale takto dostali múdrosť, to vyučovanie, že za čo sa modliť, že ich učíme sa modliť. A niektorí to dodnes používajú. Színesen kinyomtattuk, lelamináltuk, összevágtuk, 200 forint darabja. Bolo to pekne farebne vytlačené, zalaminované, proste nestálo to veľa peňazí. Azóta is gondolkozok, hogy mi legyen a következő imapakli. Hej, ďalej sa modlím, že čo má byť ďalší takýto modlitebný balíček. Zárásként na záver, elcsendesedésre hívlak benneteket. Chcem vás volať k tomu, aby sme sa utíšili. A őket pedig föl, hogy valami kis instrumentális, gondolkozós zenével budú nás viesť takou možno tichou hudbou. És néhány percig gyere az Isten elé. Teraz venuj ten čas modlitbe, hej, v niekoľkých minútach. És tedd fel azt a kérdést, Uram, ki az a 2-3 személy, akit most a szívemre terhelsz? Daj tú otázku Bohu, Pane, kto sú tí 2-3 ľudia, za ktorých sa mám modliť? Akit ismerek, barátom, munkatársam, családtagom, kolega, spolužiak, niekto z rodiny, ktokoľvek. Kto to je, Pane? És azt mondod most nekem, hogy küldetésem van felé. A ty mi hovoríš, Pane, že mám k ním nejaké poslanie. Egy jegyzetfüzetet, vagy egy jegyzetalkalmazást a telefonon vegyél elő. Môžeš si to zapísať do telefónu. És írd le az ő neveiket, és imádkozz érte. Ich mená a modli sa za nich. És arra bátorítalak, hogy ez ne csak egyetlen alkalom legyen. K tomu tak chcem posmeliť, aby toto nebola tá jediná príležitosť. Hanem a következő héten minden nap vedd elő ezt ale a jegyzetet. ten budúci týždeň, každý deň sa za toto modli, alebo za nich modli. És minden nap legalább egyszer imádkozz az ő megtérésükért. A aspoň raz v tej modlitbe naozaj sa modli, aby sa obrátili, aby uverili. És hogy az Isten dolgozzon bennük. Aby Boh pracoval v ich živote. Néhány perc csendességre hívlak titeket. Volám vás teraz do chvíľky ticha za tieto veci.